Sziasztok! Üdv újra a csatornán! Ma egy kicsit más témáról szeretnék beszélni. Valamiről, ami az utóbbi években egyfajta kísérleti vált az életemben. Ez pedig nem más, mint a magyar nyelv. És ami a legérdekesebb, semmilyen kapcsolatom nincs Magyarországgal, nincs magyar családom, nincsenek magyar barátaim, nincs semmilyen személyes kötődésemhez, a kultúrához. Akkor miért tanulok magyarul? Nos, pontosan erről szeretnék ma mesélni nektek. Az egész egy kihívásként indult, kíváncsi voltam vajon pusztán kíváncsiságból, fegyelemmel és a megfelelő eszközökkel meddig lehet eljutni. Arra voltam kíváncsi, hogy mesterséges intelligencia, online források és egy kis rendszeresség segítségével tényleg lehet fejlődni egy olyan nyelvben, amelyet a legtöbben az egyik legnehezebbnek tartanak a világon. Nem élek magyar környezetben, nem járok tanfolyamra, nincs velem senki, akivel magyarul beszélhetnék, csak én vagyok a kíváncsiságom és a technológia. A telefonom nyelvét állítottam magyarra, magyar podcastokat hallgatok, YouTube videókat nézek magyar felirattal és mesterséges intelligenciával gyakorlok. Tulajdonképpen minden kis szabadidőmet kihasználom arra, hogy tanuljak valamit. És ami meglepő, még kulturális környezet nélkül is az agy elkezd alkalmazkodni. Ezt láttam. Felismeri a mintákat, fejlődik az intuíció, és egyszer csak azon kapod magad, hogy olvasol, értesz, sőt, néha magyarul gondolkodsz. Hogyan segít az EMI a tanulásban? Az EMI óriási segítség számomra. Nem kell tanárra vagy órára várnom, bármikor kérdezett a nyelvtanról, a kiejtésről, a jelentésekről, és azonnal választ kapok. Olyan, mint lenne egy türelmes, fáradatlan magántanárom, aki mindig elérhető. És ettől az egész folyamat nem csak hatékony, hanem meglepően élvezetes is lett. És arról is szeretnék beszélni, hogy a Magyarországon tapasztalt élményemről, és most jön ez igazán különleges rész. Szeptemberben végre eljutottam Magyarországra, ellátogattam olyan városokba, mint Székesfehérvár és a környékbeli települések, valamint a Balaton környékére is. És itt történt valami, amit megerősítette a tanulásom értelmét, beszélgettem magyarokkal, és működött a kommunikáció. Megértettek, én is értettem őket egy kicsit, és tudtam velük beszélgetni. Ez az érzés, amikor valóban kapcsolatot teremtesz egy idegen nyelven, valami hihetetlenül motiváló és inspiráló volt. Egy idő után a magyar nyelv tanulása már nem is csak a nyelvről szólt, sokkal inkább arról, hogy hogyan tudunk túllépni a környezetünk határain, hogyan tudjuk a modern eszközöket arra használni, hogy új gondolkodásmódokat, kultúrákat és szemléleteket fedezzünk fel, akár teljesen egyedül. És szerintem ez az egész kísérlet lényege. Nem csak a magyar nyelv a fontos, hanem az, hogy megmutatja, mire képes az ember, valóban kíváncsi. Természetesen még most is sok hibát vétek, néha belezavarodom a ragokba, a posztpozíciókba, vagy a kiejtésbe, de minden apró előre lépés egy kis győzelem számomra. És ha valamit megtanultam ebből az egészből, az, hogy a motivációhoz nem mindig kell ok, néha elég pusztán a kíváncsiság. És köszönöm, hogy megnéztetek, és ha ti is kíváncsiak vagytok valamire, ez talán a jel, hogy kezdjetek bele valamibe, amire sosem gondoltatok volna. Sziasztok!